Egyel előre. Pillanat. Van ilyen. Most mindenki, hogy húzd meg, eresd meg, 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 ugye nem olyan nehéz? Húzd meg, eresd meg, bátran! Húzd meg, eresd meg, húzd meg, eresd meg, húzd meg, eresd meg, majd bejöttünk. Hazamegyek Kapuvára, minek üljek Jaguárra, átjutok egy Víghajdába, egy ország Sinajtárnya, ti jöttök volna. Húzd meg, eresd meg, húzd meg, eresd meg, mindenben. Húzd meg, eresd meg, húzd meg, eresd meg, húzd meg, eresd meg. Ha még egyszer. Húzd meg, eresd meg, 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 húzd meg, eresd meg. Húzd meg, eresd meg, mint a szélvészre festek. Túl vagyok már átomokról, zöpörödik tornya sokor, hadd fogjon a talpa. 5 perc se volt balfra, hogy az ingem videsség, sárga ősi hidegség. Na mindenki, hogy húzd meg, eresd meg, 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 húzd meg, eresd meg. Na még egyszer, húzd meg, eresd meg, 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 húzd meg, eresd meg. Közeledik Perezte, sárga dinnye, görög dinnye, csak egy önrás ide dinnye, szembeszéllel, megnyújtót, aztán megüteni gyors,